Kívánok, kedves nézőink! Vajon befűthet-e a komlói fűtőerőmű a bajnok MKB Veszprémnek? Ez a most következő mintegy 2 óra nagy kérdése. Hamarosan közvetítést láthatnak a Budapest Bank férfi kézilabda Magyar Kupa egyik elődöntőjéről, MKB Veszprém és komlói fűtőerőmű. Ez a 2 csapat. Mielőtt azonban ezzel foglalkoznánk, néhány hír, néhány érdekesség. Megnyerte a duisburgi kajakkenu világkupa versenyt az olimpiai bajnok Kovács Katalin, Janics Natasa női kajakkettesünk 500 méteren. Még ezen kívül szereztünk 3 ezüst és 2 bronzérmet is ugyanezen a viadalon, és szintén vizes világkupa Németországból, a müncheni evezős világkupán szenzációs eredménnyel, ezüstéremmel tért vissza a nemzetközi élmezőnybe a 2-szeres világbajnok Haller Ákos, Pető Tibor egység. Na akkor ennyit előjáróban, illetve még annyit, hogy a most következő Telesportban természetesen nem csak kézilabdával foglalkozunk, lesz majd szó bővebben a 2012-es labdarúgó Európa-bajnokságról, a közös horvát-magyar pályázatról, illetve Super Levente, Hisham El Guerrouj, hogy csak néhány nagy nevet említsek a most következő Telesport tartalmából. Na és akkor vágjunk bele a kézilabdába. Először is nézzük meg, hogy hogyan alakult az elmúlt 10 év Magyar Kupa döntője. Rendkívül tanulságos a táblázat. 2-szer nyert mindössze más csapat, mint a Fotex Veszprém, ugye most már ez a csapat szerepel MKB Veszprém néven, és ami külön érdekesség, a legutóbbi 4 alkalommal a veszprémiek a PIK Szeged ellen játszották a finálét. Ez a döntő, most is összejöhet a finálét egyébként, holnap délután rendezik, majd azt szintén közvetítjük az M1-en. Na és akkor mostantól kezdve tényleg a helyszíné a szó, Egri Viktor következik az elődöntővel. Ez a magyar bajnoki győzelem a Magyar Kupára csak pluszot ad, és inkább pozitív dolgot hozza elő, mint hogy negatívat és a fáradtságot éreznénk. Ja, az biztos, hogy nem lesz könnyű ez a hétvége. Ha minden jól megy, akkor ugye megint játszhatunk egy jó, kemény mérkőzést a Szegeddel, ha tényleg minden jól megy. De ugye előtte ott van a Komló mérkőzés, úgyhogy hát arra készülünk. Aztán majd továbbjában meglátjuk, hogy mi lesz. Be szeretnénk jutni a döntőbe. Elsősorban, másodszorban ugye meg hát figyelni kell arra, hogy tényleg senki ne sérüljön. Rosszabb pozícióban levő csapat került fel a bajnoki döntőbe, de úgy érzem, hogy ez egyáltalán nem jelent semmit. A Komlóra ugyanúgy készülünk, mint hogyha Szegeden játszanánk. Az az első lépés. Ha a Komlót megverjük, akkor tudunk a döntőbe játszani azzal a csapattal, aki bekerül. Úgyhogy mindenféleképpen nem lebecsülendő ellenfélként, hanem igenis számottevően a bajnoki 4-esben benne van. Győznünk kell, és utána jöhet a döntő. Mindenféleképpen úgy gondolom, hogy kemény mérkőzés lesz. A hazaiakkal játszunk. Biztos, hogy nagyon jó szurkolótábor áll mögöttük, támogatni fogja őket, és ők is mindent meg fognak tenni, hogy döntőbe jussanak, úgyhogy nekünk nagyon oda kell figyelni, de ettől függetlenül én döntőbe várom a csapatunkat. Szerintem se a Szeged, semmi, nem hiszem, hogy úgy a 2 csapat egymásnak tudna bármibe is újat mutatni. Itt fejben, fizikálisan fog szerintem eldőlni a hétvégi mérkőzés. Nehéz dolgunk lesz, mert a Szeged nagyon jó csapat. Kiváló a védekezésük, szóval kemény mérkőzésre számítok. 2 éve vagyok Magyarországon, és rendszeresen összecsapunk a szegediekkel. Természetesen ők is mindig nyerni szeretnének, de mi is. Vasárnap mi fogunk győzni, a Szeged pedig ismét ezüstérmes lesz. Nagyon nagy mérkőzés lesz. Én bízom benne, hogy teltház előtt tudjuk játszani, egy szép nagy csarnokba, ugye Pécsen. Nagyon nagy mérkőzés lesz. A Szeged biztos, hogy fel fogja szívni magát, és nagyon meg szeretné nyerni a kupát, de mi is meg szeretnénk nyerni, és mindent meg fogunk tenni ennek érdekében, hogy sikerüljön. Ha 2 csapat egyszerre lehetne páratlan, akkor a PIK Szeged és az MKB Veszprém minden bizonnyal az lenne. Ugye ez nem lehetséges, de lehet-e 3 csapat párban? Ez a mai nap kérdése a Magyar Kupa 4-es döntőjében, azaz felnő-e a feladathoz vagy a Komló, vagy a Százhalombatta együttese. Az első párharcban, az első elődöntőben hazai pályán a Komló próbálja majd megnehezíteni a Veszprém dolgát, aztán utána jön a 4-es döntő másik elődöntője, a Szeged Százhalombatta mérkőzés. Ahogy hallhatták ebből az interjú csokorból, azért a többség természetesen MKB Veszprém PIK Szeged döntőt vár, beleértve a veszprémi játékosokat is. Itt a hazai csapat összeállítása, azt gondolom, hogy azért a neveket olvasva nem nagyon fognak
ismerősökkel találkozni, azok, akik rendszeresen nem követik figyelemmel a kisebb csapatok mérkőzéseit is. Mert hát talán Sutka Norbert az, akit ismerhetnek, ő még a tavalyi Magyar Kupa döntőn a Szeged színeiben szerepelt a Veszprém ellen, de hát kiegészítő ember volt Szegeden, nagyon fiatal játékos, ontja a gólokat Komlón. Láttuk a hazai mestert is időközben, itt pedig a vendégcsapat összeállítása. Erre nyugodtan mondhatom, hogy lehet, hogy még a telefonkönyvükben is megtalálják mindannyiuk nevét, annyira ismerős a névsor. És hát láttuk őket a sorsdöntő, bajnoki döntő mérkőzéseken is. Sótonyi László csíkos pólóban, mellette Perger Zsolt, ők a Százhalombatta csapatát képviselik. Perger ugye Szegeden és Veszprémben is védett, most a Százhalombatta kapusa, és Sótonyi a vezetőedző. A veszprémi Zdravko Zovko, azt gondolom, hogyha valami fajta taktikai feladata volt a Veszprémnek a héten, akkor nem a Komló ellen készültek elsősorban, de rögtön hozzátenném, hogy azért a komlói együttes nem lehet félváról venni, hiszen nem véletlenül került ide a 4 közé. Az előző szezonban még másodosztályú gárda, a Dabas majd a Békés győzte le a 8. és a 4. döntőben, és aztán még a rendezési jogot is Pécs városával közösen elnyerte. Ugye a holnapi bronzcsatát és a döntőt már Pécsen játsszák, a döntőt természetesen közvetítjük. Telt ház, mintegy 900-an férnek be, elvileg a csarnokban szerintem most valamivel többen vannak, ugye ez abszurd, többen vannak, mint ahányan beférnek, de tényleg így van. Kisfalvi és Péli a 2 játékvezető, ők sem tartoznak az elitbe, de 2 rutinos bíróról van szó. A Komló csapatát érdemesebb talán bemutatni. A 94-95-ös szezon volt a csúcs a hazai együttes életében, akkor 4. lett a gárda a bajnokságban, Skalicki László volt egyébként a mestere az együttesnek, és akkor nemzetközi kupában is indulhatott a csapat, méghozzá a City kupában, ahol a címvédő Braga kiütötte a magyar csapatot. Pap László abban az együttesben még játszott, most ő a vezetőedző. Tehát Komlónak van tényleg kézilabda múltja is, és hogy van jövője, azt bizonyítja, hogy a csapat tele van 20-21 éves vagy még fiatalabb játékosokkal. 5-en például a júliusi főiskolai és egyetemi világbajnokságra készülhetnek. Sutka, Csorba, Kilvinger, Cifra és Péter Szabó ott lehet majd. Tatai Pétert látjuk a közeli képen. Nagy hiányzó a Komlóban Cifra, aki a második legtöbb gólt szerezte a bajnokságban a Komló színeiben, azonban a sérülés miatt nem játszhat ezen a találkozón. Láttuk a kapust, Mészáros Csabát, közben takarítani kell, mert a nézők argentin szokás szerint papírdarabokat szórtak a levegőbe, ami ugye a gravitációnak köszönhetően földet ért. Ez igazi argentin szokás futballmeccseken, és hát a csapatnak a meze hasonlít is az argentin válogatottéra, úgyhogy nyilván van némi összefüggés. Hát Mészáros Csabát láttuk az előbb, a hazai kapust, 38 éves hálóőr, nagyon rutinos, és hát a fiatalok mellett nem csak ő képviseli az idősebb generációt, hanem Szergej Tolsztich is, akit majd 18-assal láthatunk, mellesleg másodedző is a csapatnál, de korábban a legsikeresebb éveiben a Dunaferben játszott Magyarországon, nemzetközi kupában is indult, és Gállal és Tomborral, a másik együttesből egy gárdában volt akkoriban. Gál Gyula például csak a második számú beálló volt Tolsztich mögött, azonban Tolsztich játéka így is kényszer megoldás, ugyanis sok a sérült a hazai csapatban. Itt látjuk Mészáros Csabát, akiről beszéltem, Péter Szabó Dávid, a balszélső, Sutka, a legveszélyesebb hazai támadójátékos, balátlövő poszton Gyáfrás Dávid irányít, 14-essel Horváth Szilárd a jobb átlövő, 2-essel Csorba Gábor a jobb szélen, és 10-essel Horváth Roland középen. Így áll fel a hazai csapat. Gyáfrás, Horváth Szilárd, még megmenti a labdát Csorba. Mozgékony a Veszprém védekezése, sokan sérült a pirosmezes együttesben, nem komoly sérülések ezek. Egy remek blokk Iváncsiktól, talán nem sűrűn fordul elő, hogy a szélső beér blokkolni, most megtörtént. Lapcevics például már első ránézése is hiányzott a Veszprém védekezésének közepéről. Lazarov, Eklemovics,
Budai, Iváncsik, Tombor és Gál, a kapuban Tatai, így a Veszprém, és Eklemovics szerzi a mérkőzés első gólját. Nem bonyolították túl az akciót az MKB Veszprém játékosai. Feltehetik a kérdést, hogy lehet, hogy Komlón játszanak a csapatok, és mégis az MKB Veszprémet tüntetik fel, mint pályaválasztót. A sorsolás alapján történt. Így van elől a Veszprém neve, és csak hátul a Komlóé. Lábat ért. A bejátszás, Gyáfrás próbálta Horváth Rolandot megjátszani. Közben befutott a szélről Péter Szabó is, az egyik olyan játékos, aki a Pécsi Tudományegyetem együttesét is erősíti a főiskolai és egyetemi bajnokságban, és ott lesz majd az általa már említett világbajnokságon. Sutka, hatalmas lövőerő. Az egyik nagy tehetség balátlövő poszton Sutka Norbert a magyar kézilabdában. A két bajnoki mérkőzésen összesen 14-szer talált a Veszprém kapujába. 1-1. Lazarov. Gál fordul be, és szépen fejezi be. 2-1. Lazarov remekül oldotta meg, természetesen kiléptek rá, mert nem lehet Lazarovra nem kilépni. Be is játszotta az üres területre. Gyáfrás, Sutka. Gyáfrásnak hagyja ott. Sutkát egyelőre hagyják lőni, ezúttal a kapufa volt, ami megakadályozta a gólban. Tatai táncol egy picit. Budai, Eklemovics. Budai szép csellel, aztán visszateszi. Eklemovics zicser Iváncsiknak. Gyönyörű megoldás ez is. 3-1 a Veszprém javára, azért ne felejtsük el, hogy alapjában véve nagy különbség van tudásban a két gárda között, de hát a Veszprém mégiscsak játszott 5 kőkemény mérkőzést a Szeged ellen. Nem hiszem, hogy fizikailag csúcs teljesítményre lenne képes most a pirosmezes együttes. Ráadásul mondjuk a holnapi döntőig nem egész 24 óra van, úgyhogy pihenni sem ártana. Erre pedig azért, ha ez a fejekben is ott motoszkál, rá lehet fizetni. Egyelőre persze nem úgy néz ki. Meglátjuk, hogy alakul. Nagyon lelkes a hazai közönség. Mondom, a szezon legfontosabb mérkőzéseként tekintenek erre a találkozóra. Sutka a 7-essel. Sutka második találata. Nagyon jó százalékkal lőtte a büntetőket a bajnokságban is, 84-jel. És a góllövő listán a 4. helyen végzett, azért a Komló csapatából valaki 4. legyen a góllövő listán, ez valamit elárul róla. A budai lövését Mészáros fogja. 3-2 az 5. percben. Gyáfrás teszi ki, nem lehetett bemenni vele, legalábbis Péter Szabó így ítélte meg. Sutka, nem volt láb, combot ért pusztán, ez szabályos. Budai zicserben, ez bent van. (4-2). Lusnyikov természetesen védekezik, Eklemovics a szélen, Iváncsik pedig 2-esben jelenleg. Ugye Budai helye lenne ez, de Budai behúzódott Lábcsevicsére, aki sérülés miatt egyelőre nem játszik. Horváth Szilárd, Gyáfrás elengedi, hú de szépen! Gyáfrás Dávid, mondhatom, hogy jókezű játékos, villámgyors mozdulattal, mint egy paritja, úgy lőtte ki a labdát. 4-3 a 6. percben. Lazarovval szemben Sutka, érdekes párharc kettőjüké. Jött a blokk, nem is tudta Lazarov ellőni, Gált pedig lökik. Tolsztikot láttuk, Szergej Tolsztikot, védekezésben már bent van a 42 esztendős játékos és másodedző. Az egykori csapattárs Gál életét keseríti. Eklemovics szép mozdulat, Mészáros remekül hárított, mehet tovább.
Sutka kicsit hosszan, hát onnan nehéz lesz, Tatai véd is. Ezt elönzőzte érzésem szerint Sutka. Gál zicserben, gól. 7. perc, 5-3. Érdemes lenne azért megnézni, hogy Gál rálépette a vonalra, mert valahol nagyon a határára tette le a lábát. Érzésem szerint csípte a lábfeje a vonalat. Tehát a vonalnak nem fájt, nem szólt, nem vette senki észre. Horváth Szilárd a testvérének, Horváth Rolandnak játszotta volna be. Ők is a Pécsi Tudományegyetem csapatát erősítik, meg a Komlóét is. Péter Szabó jött befele, Sutka játsza tovább, mert Budai kilépett rá. Horváth Rolandnak nem volt lehetősége megkaparintani a labdát. Gál mellett Sutka próbálkozott. Megint odaért Gál. Horváth Szilárd és Tatai. Már Iváncsik is jól védekezett Horváttal szemben. Nem volt túl erős a lövés. Gál, de szépen! Klasszikusan látványos volt már a bejátszás is Eklemovics-tól. Gál pedig sokat fejlődött azóta, hogy Tolstich mögött második számú beálló volt a Dunafernél. 6-3, most kezd meglépni a Veszprém, össze kell szednie magát a komlói csapatnak. Sutka. Gyáfrás Csorbának. Gyáfrás csak cselez, lassan passzív lesz, de szép csel, Csorba. Eklemovicsot alaposan megtévesztette, mondjuk ez a támadójáték lényege. Szépen csinálta. A komlóiak védelmének közepe, ez a Tolstich Horváth Roland kettős. Elég erősnek nevezhető, nem a leggyengébb az első osztályban, az biztos. Horváth Roland egész pontosan a 9. legkeményebb volt a bajnokságban, legalábbis a büntetési lista alapján 25-2 percet szedett össze, Tolstich pedig roppant rutinos. Épp hogy megmenthető a passz, Horváth Szilárd befejezte. 6-5. Visszakapaszkodott a Komló. Annyit még mindenképpen érdemes megjegyezni, hogy a Komló és a Szászhalombatta számára óriási a tét. Amelyik csapat előrébb végez a 4 között, az indulhat jövőre a Kekben. Budai. Ezzel lett 7-5. Budai második találata. A Szászhalombatta ebben a szezonban az NB1B nyugati csoportját nyerte meg, és került fel az első osztályba, és mellette még akár a Kek részvételt is kiharcolhatja. Több egykori veszprémi játékossal, Berger mellett ott van például Kertész Balázs is. Sutka menne egyedül, Lusnyikov figyelt arra, hogy ezt ne tehesse sokáig, a kék túrát azért Lusnyikov mellett nehéz teljesíteni. Tombor felé az indítás, de szép megoldás. Remek volt az indítás is, és aztán a csukló mozdulat a dobásnál önmagáért beszélt. 8-5. Gyáfrás, Horváth és Tatai. 11. perc. Nagy a tempó, Eklemovics megy be. Gyorsabban ér fel támadáshoz a veszprémi csapat. És nem nagyon tud rendeződni a Komló hátsó alakzata. Tolstich például be se ér védekezni, már pedig ő neki fontos szerepe van. Nagy Zoltán lenne elvileg Tolstich helyén a másik fontos védő középen, csak hát ő egy hosszabb sérüléssel bajlódott, és még mondhatom jelen időben is nem teljesen egészséges. 9-5. Sutka. Gyáfrás jó csellel ment, Lusnyikov mellett még tovább tudta tenni, mehet tovább. Iváncsik is meglepődött rajta.
10-5. Elég alaposan megszórta most már a komlói csapatot a Veszprém. 11 perc alatt 10 találat. És sok ilyen könnyű gól, azaz labdaszerzésből, vagy az ellenfél eladott labdájából koncentrálnia kéne jobban a támadás befejezése a Komlónak. Sutka, Gyáfrás. Csak cselez, most Horváth Roland. Ezt lefújták a játékvezetők. Gyáfrás. Erre nem lehetett ráindulni. Fenn a bírók keze. Láb, és akkor most 2 perc. Szándékosnak ítélték meg. Lusnyikov egy keveset vitatkozott, aztán ránézett az eredményjelzőre. 5 góllal vezet a Veszprém. Ebből nehéz megítélni, hogy szándékos volt. Egy kicsit közelről jött ahhoz a labda, hogy belerukasson Lusnyikov. Ha igen, akkor nagyon jó reflexei vannak. Komlói emberelőny. Sutka. Csorba megint belülről kerüli meg. Eklemovicsot másodszor csapta be így. Ezt azért viszonylag ritkán próbálják meg szélsők. És nyugodtan mondhatom, hogy ez 2 védekezési hiba Eklemovics részéről, bár Iváncsik sem segített neki megfelelőképpen. Eklemovics megpróbálta jóvá tenni. Majdnem azt mondtam, hogy csak rontott a helyzeten, de ezek szerint marad a labda a Veszprémnél. Még valamivel több mint 1 percig komlói előny. 14. perc. Lazarovot nem tudták követni. Sem Sutka, sem Mészáros. Sutka nagyon-nagyon távol védekezett Lazarovtól, vele szemben ez megengedhetetlen. Kirill Lazarov első gólja. És 11-6. Látszólag azért nem kellett a Veszprémnek megerőltetnie magát ahhoz, hogy hátrányból is gólt szerezze. Jó bejátszás, Horváth Roland. Most már ő is gólt lő. És 11-7 így. Gál megint összeszedte a labdát, csak 7-es, és Tolsztich kap sárgalapot. Itt látjuk miért. Lemaradt Gálról. Az ő korában azért ez talán megengedhető. Iváncsik lövi majd. Mészáros előtte takarít egy keveset. És most mondja Iváncsiknak, hogy jó, hát akkor lenne igazán jó, hogyha megfogná, gondolom én. Nem fogja. Iváncsik Gergő a büntetőket is egyre jobban lövi. Ez a 3. gólja a meccsen, 12-7. Csorba. Jár körbe a labda, kiegészült a Veszprém. Horváth Szilárd, Sutka, Gyáfrás. Sutka Gál mellett cselezett volna, Péter Szabó, neki még nem volt lehetőség lőni a meccsen. Gyáfrás, de szépen csinálta. A második látványos gólja Gyáfrás Dávidnak. Budait most nagyon becsapta, kicsit megugrasztotta, és utána a hóna alatt Tatait is meglepte a pattanó labda. Gál lábához ért, a Veszprém visszakapja a labdát. 12-8. Sutka csodálkozott közelről.
Közelről talán még jobban tud, mint távolról. Budai. Háromra csökkenhet a különbség. Horváth Szilárd, Sutkától nem a legpontosabb passz, Csorba. Gál egészen elől most. Sutka középre húzódik, így egy kicsit más a védelem feladata. Megkapja a labdát a Veszprém, érzésem szerint nem ért hozzá Tatai, és az volt Tatai érzése is, azért neki hihetünk. Eklemovics egyedül vitte volna, be is lépett, Iváncsik szunderezett volna. Csorba megy középre, nem lehetett megjátszani. Horváth Szilárd, ez meg nagyon rossz passz. Meg kellett volna állni inkább. Eklemovics megy, Budai az ilyet befejezi. 13-8, és itt most kétszer is lehetősége lett volna, meg volt is a Komlónak arra, hogy még közelebb lépjen. Ahogy szorossá válhatna a meccs igazán, akkor mindig közben jön valami. Nevezhetjük porszemnek, annál nagyobb hibákat láttunk azért. Gondolok itt Horváth Szilárd eladott labdájára. Gyáfrás. Gyáfrás, megjött a lövőkedve. Azt hiszem indokolt. Kiváló érzékkel. Jól cselez és egyelőre megeszik, amit Gyáfrás főz. Egy csel után ugrik a védő, és akkor félmagasan ellövi mellette pattintva. 13-9. Lazarov, Mészáros nagyon jól. Számított rá a rutinos kapus. Horváth Szilárd, Sutka. Sutka csak cselez. Érzésem szerint ez felesleges kockázat volt. Budaihoz olyan közel lepattintani a labdát, hát ez szinte életveszélyes, már hogyha egy támadást az élettel teszünk egyenértékűvé, azért talán nem szabadna. Gyáfrás, Horváth Szilárd, Sutka, könnyed blokk Lusnikovtól, kisegítette Gált. Sutka nem nagyon tud lőni, pedig az elején még ment. Horváth Szilárd megint nem a legjobb. Szegedi szurkolók valószínűleg nem a Veszprémnek szurkolnak. Tombor, de szép. És még valami fajta büntetés is lesz. Nem, csak megindult a játékvezető Sutka felé. Tombor 2 gólos, 14-9. Szép bejátszás, de szép volt. Sutka kihasználva, hogy kilépnek rá. Egy kicsit felgyorsította a lépteit, és utána passzolt. Itt látjuk, Gál lemarad, remekül zárta el Csorba Sutkától Gált. Nagyon szervezett, szép támadás volt. Huszadik perc. Tombor, Lazarov. Pontosan oda lőtt, ahonnan elindult Mészáros. Lazarov kereken 200 gólt lőtt a bajnokságban. Második lett a góllövő listán. Vuin mögött. 15-10. Sutka csak ijesztget. Gyáfrás. Nem tudta ellőni, hát hiába nagy a súlypont emelkedése. Elég alacsony, és ugrottak a veszprémi védők is. Mürhol elől halásza el Horváth, méghozzá Roland, és indulhat a Komló. Csorba. Horváth Szilárd, testvérének Tatai. Zitzert védett. Horváth Rolandnak megvan a véleménye erről.
jobb lett volna, hogyha megtartja magának. Legalábbis, ha jól olvastam szájról. Horváth Szilárd, Gyáfrás, Sutka. Sokatszor próbálja meg Horváth Szilárd, hogy csípőből tüzel. Addig sikerül is, hát a célt téveszti el kicsit. Tombor, Lazarov, két beállóval most a Veszprém, Műrhol és Gál is a pályán, de csak azért, mert Műrhol bent van védekezésben. Támadásra jön Budai. Most ő az irányító poszton, Eklemovics a balátlövő, és akkor Gál a beálló. Eklemovics, Budai, szép blokk, Horváth Roland. Ő Tolsztich, akit látunk, neki is szerepe volt benne, lezárta a szöget, itt van Horváth Roland. Eddig nagyon jól védekezik, az imént is ő szerzett labdát. Tombor futott be, megvan az eredménye. 22. perc, 16-10. Tombor üvöltve kérte a labdát. Így Eklemovics bejátszása nem lehetett meglepő. Péter Szabó futott be a bal szélről, Gyáfrás menne el. Már közbefújtak. Sutka, megint egy jó blokk, Lusnyikov, kiváló teljesítmény. És Sutkára fokozottan figyelnek, ez szemmel látható, nem csak Gál lép ki rá, hanem Lusnyikov is jön segíteni. Gyáfrás, Sutka. Műrhol mellett elvitte még. Műrhol szerez egy sárgalapot. Budai most pihen védekezésben, Műrhol. Most Lapcevics helyén Zdravko Zovko. Ráférne egy kávé, ahogy látom. Hatalmas kapufa. Gyáfrás. Eklemovics. Gál összeszedte. Késő volt. Horváth Szilárd. Egyelőre úgy érzem, hogy az ő játékának kéne jelentősen feljavulni a támadásban ahhoz, hogy a Komló kicsit közelebb léphessen a Veszprémhez. 4-5 előtt labdája volt, 0 góllal. Tombor. A negyedik találata. És 17-10. Volt 14-10 is. Nocsak. 17-essel Kilvinger Bálint érkezett, pont Horváth Szilárd helyére jobb átlövőnek támadásban. Tényleg nem ment Horváth Szilárdnak. Kilvinger is ott lesz majd a főiskolai és egyetemi világbajnokságon. Szintén nagyon fiatal kézilabdázó. Időkérés a hazaiaknál. Pap László vezetőedző, aki még itt Komló játszott együtt Gál Gyulával, mert azt még nem említettem, hogy Gál is volt itt fél. Se sász nincsen, ha benn vagy és elmegy az ember, honnan gondolt, hogy nem fogja meglőni? Csúcsi, menjünk fölfelé, ütközni először is a Lazarovval. Utolsó legyen a sász, nem fogod tudni sátolni. De ha már kemértéket, akkor legyen már fönt a kezed, és tolódjuk egymás mellett. Támadások pedig bátrabban egy kicsit a részeket támadjuk meg, mindig oda viszünk az erős egyetérzni próbálunk. Forgassuk meg egyszer, és apró menni az üres megütőt. Menjek itt akármelyik forgás a hegycsere, és abba fusson be a szélsőnyes területre, jó? Dávid szélsd a szélsőt, de még akkor észleltet, amikor középen áll. Oda koncentrálni, oda figyelni. Megvan a labda, akkor még bátran vigyük rájuk, és menjen a lerohanás, jó? Gyerünk! Hagyjad! 2-3, gyere! Elsősorban a támadójáték az, ami elbizonytalanodott hazai részről. Mészáros Csaba közelről. A Győr elleni bajnoki mérkőzésen idegenben ő mentett pontot. 24-23-ra vezetett a győri csapat, és a komlói kapus az utolsó másodpercekben a saját hatosán belülről szerzett gólt. Azzal lett 24-24.
és hát az alapszakasz végkimenetele szempontjából nem volt lényegtelen az az 1 pont. Sutka, Kilvinger, Sutka, Tombor nagyon jól figyelt, és lemarad Mürhol mellett egy komlói. Tombor belövi közben 18-10. 5 gólos Tombor Csaba. Horváth Roland a földön, az arcát fogja. És nagy nehezen feltápászkodott. Talán nem is tud az egy bekapott gólról, annyira nem nézett arra felé. De van egyéb baja. Szóval 18-10, és ha már említettem, szóval a Gál Gyula játszott fél évet Komlón, a Dunafer játékosa volt alapjában véve, de kölcsön adták ide a komlói Bányászhoz. 7 meccsen 36 gólt szerzett Gál itt, és utána rögtön visszarendelték Dunaújvárosba, és onnantól kezdve jóval több lehetőséget kapott a Dunaferben is. Ugye kellemes emlékei vannak Gálnak. Gyáfrás lövését blokkolja közben Lusnyikov. Ez a harmadik blokkja az orosz légiósnak. És Gál akkor Pap Lászlóval és a mostani cserekapussal, Pókos Zoltánnal együtt játszott a Komlóban. Csorba most nem tudott belülről elmenni Eklemovics mellett. Gyáfrás. Öt perc van hátra az első félidőből. Gyáfrás, Lusnyikov negyedik blokkja már nem volt olyan szerencsés. Lusnyikov negyedik blokkja, Gyáfrás negyedik gólja lett. Itt látjuk a szerencsétlen mozdulatot. A bal kézfejével segítette be a labdát Lusnyikov. Igen, nagyjából ennyire volt hihető a történet, mégis megtörtént. Lazarov. Tombor. Ez most nem ment be. Mészáros kiválóan zárta a rövid sarkot, hiába ijesztett be Tombor a hosszú sarok irányába. Itt pedig egy jó passz Horváth Szilárd, és egy sárgalap Gálnak. Horváth Roland a gólszerző. 18-12, itt látjuk, elérte Horváth kezét Gál, nem éreztem szándékosnak, de Horváth Rolandnak van elég baja az utóbbi percekben, az imént az arcát fogta, most pedig a keze fáj. Eklemovics, Lazarov, Mészáros újabb védése, és ez nagyon kell a Komlónak ahhoz, hogy közelebb jöjjön még itt az első félidő végén. Sutka. Még az ő támadó játéka javulhatna. Horváth Szilárd lemegy, hogy jöjjön Kilvinger támadásra jobb átlövőnek. Péter Szabó Sutkához. Ketten is benne a falban, Gyáfrás ment még be, Kilvinger, Péter Szabó, ez szép volt. Péter Szabó Dávid első gólja, Kilvinger magára vonta két játékos figyelmét is. Ennek volt köszönhető az Itzer, már amennyire ez az volt. 5 gólra felzárkózik a hazai csapat, pedig volt már 8 is a különbség. Sutyi, hol van? Mindig itt a Lukas a védekezés. Lekésel a beállósról, nem érsz. Oda van, tovább labda. Egy ellen. Pivottal, 2-2. Ne csak lövéssel oldjuk. Játszunk tovább labda. Tovább labda. Védelemben. Fogja meg a bal kettőt. Bal kettőt megfogja. Védelmet játszunk végig. Védelmet játszunk végig. A szokásos, csak félig érthető kulcsszavak veszprémi oldalon, Csonti Rudolf fordításában. Hát pont azt erőltetni a Veszprém, amit a Komló nem szeretne. Az 1-1 elleni játék fontos lenne, ugye azért is jobb ez veszprémi oldalon, meg képzettebbek a játékosok. Most láttuk, Eklemovics 1-1-ben maradt az egyik komlói védővel, gól a vége. 19-13.
Sutka. Kilvinger Csorba. Sutka fordul. Zdravko Zovko védekezést utasította. Kilvinger. Péter Szabó. Kilvinger cselezget. Kilvinger megint a csel. Gyáfrás, de szépen csinálta. Hol fért el a labda? 19-14. Gyáfrás 5 gólos. Mürhol és Lusnyikov igyekezett blokkolni. Ez igyekezett maradt. Másfél perc az első játékrészből. Eklemovics. Ő 4-nél jár. Elég könnyedén megoldotta egyedül. 20 lőtt gólnál tart a Veszprém. Egy fél idő alatt elég sok. Egyébként a bajnokságban 39-19-re nyert odahaza a Veszprém. A másik meccs 33-22 lett itt Komlón, szintén a Veszprém javára. Gyáfrás, most már minden szögből. És kiváló technikai megoldás. 20-15 elhajlásból, látványos gól. A 15 kapott sem kevés veszprémi szemszögből. Tostik lép ki, hogy ne lehessen passzolni, ettől még lehetett. Budai. Lazarov. Sutka most jól védekezett. Lazarov, a bejátszás. Nem tudta összeszedni Gál, de közben egy sárgalap Sutkának. 15 másodperc az első félidőből. Áll az óra. Sutka sok mindent nem csinált. Eklemovics. Lazarov. Egy gól még a végére. 21-15. És ennyi a szünetben. Lazarov szerezte az utolsó találatot. Elnézve a mérkőzést, a végkimenetelét nem nagyon kérdőjelezhetjük meg. A Veszprém fog nyerni ezen a meccsen. 6-tal vezet a Jobbik együttes a félidőben, aztán hogy mi lesz a második játékrészben, mennyire tudja majd szorossá tenni a mérkőzést a Komló, meglátjuk. Egyelőre köszönöm. A Hild életjáradékot kínál 65 év feletti budapesti és Pest megyei nyugdíjasoknak. Lakása értékének akár 20%-át azonnal megkaphatja, és emellett a lehető legmagasabb havi járadékot biztosítjuk. A Hild életjáradék szerződéseket 100%-ban a Deutsche Bank finanszírozza. Ezért véleményem szerint ennél biztonságosabb és ennél jobb ajánlat nincs a piacon. Hild életjáradék? Az okos döntés. 887 56 00. Változtassa meg szokásait, használjon Audi Sprayt. Audi Spray, csak egy fújás és a főzsír feloldódik. Audi Spray, a modern kor fültisztítója. 15. születésnapunk alkalmából mi lepjük meg Önt! 15 Peugeot 307 Coupé Cabrio élményautót és további ajándékokat nyerhet. A vásárlásai során összegyűjt 15.500 forint értékű hűségmatricát. Ajándék az ünnepeltől. Születésnapi nyereményjáték a 15 éves párral március 30-ától július 5-ig. Aktuális ajánlatunk. Füstölt kötözött lapocka 1 kg csak 799 forint. Sió Ice Tea 2 féle, 1,5 liter csak 119 forint a Spar, Kaisers és az Interspar áruházakban. Kajak-kenu világbajnokság augusztusban Szegeden. Jegyek kaphatók országszerte az IBUS irodákban. Jöjjön és szurkoljunk együtt az olimpiai bajnokoknak!
tehát a jövedelmem. Minket nem érdekel, mennyi a jövedelme. Így ön akár 10 napon belül juthat hitelhez. Sőt, most valamennyi Raiffeisen lakáshitel értékbecslési díját elengedjük. Hívjon 0640 48 48 48-at. Raiffeisen Bank. Velünk könnyebb. Félidőben tehát az állás Veszprém-Komló 21-15. Azt hiszem, sok panaszunk nem lehet a meccsre. Igazán látványos, gólgazdag a találkozó, és hogyha így folytatják, akkor a második félidőt is érdemes lesz megnézni velünk együtt. De azt hiszem, a veszprémiek most már lélekben talán készülhetnek is, ahogy Egri Viktor kollégám is pedzegette a holnapi döntőre, amely két szempontból is különleges lesz számukra. Egyrészt ugye ezzel búcsúztatják a szezont, remélhetőleg kupagyőzelemmel, másrészt pedig ezzel a meccsel búcsúztatják a csapattól az első számú kapust, az olimpiai bajnok Vlado Solát, aki hamar közönségkedvenc lett Veszprémben, most viszont mégis távozni kényszerül. Két évvel ezelőtt érkezett Veszprémbe az olimpiai és világbajnok kézilabdázó Vlado Sola. Az akkor 36 éves horvát kapust gyorsan a szívébe zárta a közönség, klasszis teljesítménye, látványos védései és közvetlensége miatt. A közkedvelt játékos azonban a Magyar Kupa döntő után elhagyja Zofko együttesét, és Horvátországban folytatja pályafutását. Ez az idény különösen nehéz volt számomra, mert a feleségem megbetegedett, és a családom Zágrában él, vagyis távol tőlem. 2 évet töltöttem Veszprémben, de most hazamegyek, mert velük kell lennem, segítenem kell őket. Ráadásul kaptam egy nagyon jó ajánlatot az RK Zágrábtől, szóval ez az oka a távozásomnak. Milyen volt a Veszprémben eltöltött 2 év? Az MKB Veszprém egy csodálatos klub, sok kiváló játékossal. Bár ebben az évben talán egy kicsit előrébb is juthattunk volna a Bajnokok Ligájában. Az elődöntőben kikaptunk a Pamplonától, de ha csak egy kis szerencsénk van, könnyedén tovább juthattunk volna. Egy kicsit csalódott vagyok emiatt, de csak egy egészen kicsit. Egyrészt lehetőségünk lett volna BL fináléban játszani, másrészt viszont a Ciudad Real egy nagyon jó csapat. És talán jobb is, hogy nem kerültünk szembe velük a döntőben. Mert most talán még szomorúbb lennék. Sola számos alkalommal szinte önkívületi állapotban véd, hergelve ezzel társait, az ellenfelet és a szurkolókat is. Sokan éppen ezért egy jó értelembe vett bohém őrültnek tartják. Hát igen, ezt sokan mondják. Talán igazuk is van. De az is lehet, hogy nincs. Az biztos, hogy más vagyok a pályán, a kapuban, és egészen más magánemberként. Bár amikor a videón visszanézzük a fiúkkal a meccseket, egy kicsit azért néha elszégyellem magam azért, amit tettem. De nincs ezzel semmi gond. És milyen vagy a pályán kívül? Szeretném hinni, hogy jó apa és jó férj. Elég komoly vagyok a magánéletben. Folyamatosan tervezem a jövőmet, és próbálok minél jobb ember lenni. Miért változtattad a hajad olyan sokszor az elmúlt években? Megint el kéne mennem a fodrászhoz, régen voltam. Néha jó, ha változtatni tudok valamit a külsőmön. Az életemen sokkal nehezebb. A hajamat azonban bármikor megváltoztathatom. Az olimpiai bajnoki cím megszerzése is különleges dolog volt az életedben. Olimpiai bajnoknak lenni egészen különleges dolog, számomra pedig duplán is az, hiszen egész életemben arról álmodtam, hogy egyszer eljutok az olimpiára. Egyszer el is mulasztottam a lehetőséget. 96-ban a csapatunk győzött, én azonban nem lehettem ott velük. Ugyanis az első napon összekülönböztem az edzőnkkel az olimpiai faluban, és haza kellett mennem. Végül nyertek, én pedig nagyon szomorú voltam, hiszen 28 évesen úgy gondoltam, az utolsó lehetőségemet szalasztottam el. Aztán az élet 8 évvel később úgy hozta, hogy ismét győztünk, és akkor már én is átélhettem, hogy mit jelent olimpiai bajnoknak lenni.
már 20 éve a nemzetközi élvonalban szereplő kapus a játék mellett az üzleti életbe is belekóstolt. Eddig ő harapott a pályán, most viszont nála haraphatnak. Néhány napon belül megnyitom az éttermem Zágrában, és nyitok egy bárt is mellette, amelynek az ötletét, a dekorációkat az olimpia inspirálta. Remélem, minél több embernek tetszeni fog. Nehéz szívvel mész el Veszprémből? Magánemberként nem, hiszen végre hazamehetek a családomhoz. Szakmai szempontból viszont nem könnyű itt hagyni Veszprémet, hiszen nagyon jól éreztem itt magam. Ez az együttes jövőre még erősebb lesz. Remélem döntőbe kerülnek majd a Bajnokok Ligájában az új csapatom ellen. Szóval tényleg nehéz lesz elmenni innen. Vlados Roland tehát távozik Veszprémből, de azért búcsúzóul még hagyott nekünk egy üzenetet, nekünk magyaroknak. Remélem, hogy Horvátország és Magyarország közösen elnyerni a 2012-es labdarúgó Európa-bajnokság rendezési jogát. Szóval hajrá, hajrá! Íme, itt van Vlados Roland, azok között a horvát sportsztárok között, akikkel együtt népszerűsítik a közös horvát-magyar pályázatot. Ebben a rendkívül impozáns kiadványban szerepelnek együtt, de ennél egy sokkal nagyobb, sokkal lényegesebb kiadványt fogunk majd megtárgyalni a kézilabda mérkőzés után, ugyanis érkezik Gyárfás Tamás, a hazai pályázóbizottság elnöke, aki hozza majd a komplett pályázati anyagot, szóval érdemes lesz velünk tartani természetesen a meccs után is, no meg a második félidőben is irány a helyszín. A helyszínen táncolnak, amúgy a mérkőzésen egyelőre a Komló táncolt úgy, ahogy a veszprémiek fütyültek, és hát a Veszprém bizonyított, már nagyon jól fütyül az egész csapat. A bajnokságot 5 kemény mérkőzés után megnyerték, a nemzetközi kupában idén ugye a Bajnokok Ligájában a legjobb 4 közé kerültek, és hát most még előttük a Magyar Kupa, elsősorban persze a döntőre gondolok, mert itt a második félidőt nagy valószínűséggel hozni fogja a gárda. Zdravko Zovko egy kicsit tartalékolja is a játékosok egy részének energiáit. A szemmel látható, hogy Lapcevic annyira nem sérült, hogyha muszáj lenne, akkor ne tudna játszani. És hát Pásztor csak most áll be. Meglátjuk, hogy a Komló mit tud a második félidőben nyújtani. Egy kapuscsere már volt a hazai csapatban, Pókos Zoltán egyessel Mészáros helyén. Ő játszott ugye Gállal együtt a 97-98-as bajnokság első felében itt Komlón. Eklemovics, Lazarov és Gulyás lesz a jobb szélső a Veszprém csapatában. Mürhol most nem csak védekezésben, támadásban is, íme az eredmény. 22-15. Eklemovics, a Tolstich is és Horváth Szilárd is kirepült. A labda pedig bepottyant mögéjük. Ezúttal Egri Balázs a balszélső a Komló csapatában, és Pap István a jobb szélső. Sutka! 22-16. Csak a harmadik Sutka Norbert találat, én ezt kevésnek érzem, már persze tőle, hát a legeredményesebb komlói játékosról van szó. Horváth Roland 2 percre elhagyja a pályát. Kapott az első félidőben eleget, egyet nem kapott 2 percet, most már az is megvan. Eklemovics, Lazarov, Gulyás, Mürhol. 2 támadás, 2 Mürhol gól. 23-16. Most egy telesportos vonatkozást azért elmondanék, tehát itt a felémeső részén a pályának Egri néz farkasszemet Gulyással. Remélem, hogy azért ezt nem értik félre, de kétségtelenül így van. Egri Balázsral szemben Gulyás Péter védekezik most például, bár Pásztor most emberfogással követi Sutkát.
hát 5+1-es védekezés a Veszprémnél, amíg előnyben van a csapat. Kilvinger Gyáfráshoz. Sutka. Lusnyikov valahogy mindig a labda útjába kerül, ezt hívják blokkolásnak. Én mondhatom, hogy jól védekezik ezen a meccsen, kifejezetten. Kilvinger, Gyáfrás és Tatai. Vlado Sola pedig egyelőre csak tapsolásra használja két aranyat érő kezét. Budai, Lazarov, Eklemovics, de szép, Pásztor, ott a gól. ...24-16. Lehet azt mondani, hogy ahogy szokták, a szélről fejezte be az emberelőnyös szituációt a Veszprém, de hát azért a szokásosnál valamivel látványosabb volt ez, ahogy végighúzták a fal előtt a labdát. Gyáfrás, Egri vissza, Gyáfrás pedig keresi a labdát, egy kicsit fejelgetett is. Kilvinger. Őneki inkább szélső alkata van, és elsősorban a gyorsaságára és a cselező készségére próbál megépíteni ennek megfelelően. Felugrásból nem hiszem, hogy sok esélye lenne. Gyáfrás, de szép játék, Horváth Roland. 24-17. Épp kiegészült a Komló. És ezúttal pont a Kilvinger féle cselezésnek köszönhetően alakult ki az iccer. Ketten figyeltek Kilvingerre. Eklemovics. Lazarov, Eklemovics, és egy szép védés. Az első a második félidőben a hazaiaktól, Pókos. Sutka. Gulyás rángatja meg. Adtak ilyenért már 2 percet is, elkapta rendesen a mezét Sutkának. Miután a pattól távolabb játszik Lazarov, most ő védekezik a szélen, nehezebb ugye támadásról védekezésre lecserélni, és Gulyás védekezik 2-es pozícióban a veszprémi csapatban. Mürhol közben 2 percet szerez. Komlói előny következik. Itt látjuk, hogy Horváth Rolandot tényleg egy kicsit jobban meggyötörte a szokásosnál. Gyáfrás, Kilvinger, Pap, ő a jobb szélső, Egri, Gyáfrás, Sutka. Hosszú keresztpassz, nem lehetett vele bemenni, Papnak nem volt elég helye, Sutka. Ember hátrányban is jól védekezik a Veszprém. Befutott Pap a szélről, Sutkának a lövőhelyzet. Hatalmas lövőerő jellemzi Sutkát. 24-18. Gál a pályán. Ezúttal jobb szélső nincsen a Veszprémben, így ember hátrányban. Beálló van. Lazarov. Eklemovics. 8-assal Nagy Zoltán ezúttal védekezésben. Szergej Tolsztich talán már nem bírta tovább. Nagy Zoltán volt sokáig sérült. Most is az még, vagy legalábbis nem teljesen egészséges. Pókos fogott labdát. 5-re feljöhet a hazai csapat. Kilvinger, Egri, gól. 24-19.
Nagyon jó figura volt, lerohanásban, még nem teljesen felállt védőfal ellen Egri beszaladt a szélről, nem is tudták vele tartani a lépést. Eklemovics, rossz passz Gálnak, Gál kért volna legalább egy szabad dobást. Horváth, az egyik horvát a másik horvátnak, Szilárd nem tudta megfogni. Lazarov, Budai, Gál, Pókos véd, és természetesen kifele jöhet majd a Komló. Gál belül állt, amikor a visszapattanóhoz hozzáért. Itt. Gól a túloldalon, Horváth Szilárd. Nem hiába kiáltott nagyot Horváth Szilárd. A második gólja volt a sokadik kísérletéből, 33%-os eddig a lövő teljesítménye, és 24-20-ra feljön a Komló. Lazarov, 25-20. Ezért szemmel látható, hogyha van egy kis galiba, akkor valamelyik veszprémi sztár villan egyet, és már is elmúlt a vészhelyzet. Gyáfrás, Sutka. Pap futott be a szélről. Megpróbál Sutkának zárni. Mellé lőtte Sutka ezúttal. Mindenképpen szerette volna, hogyha a labda eljut a blokk mellett. El is jutott, tehát miután a sánc jó helyen volt, így csak a kapu mellé mehetett a lövés. 9. perc a második félidőben. Lazarov, Eklemovics. Újabb gól Lazarovtól. 26-20. Az 5. Lazarov találat. És Tatai Egri kísérletét fogta a túloldalon. Már megint a Veszprém jön. És 6-ról eljuthat a 7-re. Eklemovics. Gulyás befut. Lazarov nem lő, Műrholnak szánta. Kilvinger. Azt mutatják, hogy a lába ért hozzá Nagy Zoltánnak. Kilvinger pedig fogta Műrholt. Egyenként is szabálytalan lenne. Össze azért nem adódik a kettő, úgyhogy nincsen komolyabb büntetés. Közben Műrhol szabálytalankodott belül. Horváth Rolanddal szemben. Pókos. Kilvinger, Gyáfrás, Sutka. Nem volt túl erős ezúttal Gyáfrás kísérlete, Tatai paskolta ki a labdát. Lazarov, nagy bejátszás, Műrhol. ...27-20, 24-20-ról. Sutka Műrhol támasztotta meg. Gyakorlatilag jójózik a két csapat közti különbség. Néha a zsinort egy kicsit elengedi a Veszprém, akkor nő, aztán utána feljebb húzza, akkor csökken. Az egyenlítése nagyon kevés esélye van a hazai csapatnak. Kilvinger, ha van egyáltalán. Gyáfrás, Kilvinger, fenn a bíró, keze, Tatai. Gyáfrás helyett természetesen érkezik védekezéshez Nagy Zoltán.
5-össel pedig Szőlősi Bence ezúttal a pályán, mint balátlövő a Veszprém csapatában. Fiatal tehetségről van szó. A Balatonfüred gárdájában is játszik még az NB1B-ben. A felnőtt gárdában is van már jó néhány bajnoki a Szőlősinek. Sutka, Gyáfrás. Kilvinger menne be, eddig tudott. Sutkát pedig Mürhol fogja meg. Sutka ezt is szerette volna, ugyanis rendkívül bonyolultá váltott belül a helyzet. 4 veszprémi torlódott össze. Passzolni sem lehetett igazán, meg lőni sem. Sutka! 27-21, megint a blokk a gólszerző. Lazarov, Budai, Szőlősi. Forog az egész csapat, veszprémi oldalon. Ez egy szokásos figura. És Szőlősi. 28-21. Talán ennyiből is kiderült, hogy Szőlősi Bence tényleg nagy tehetség. De Perez Carlos nem játszik a Veszprémben. Kutic sérült, hogy 2 balátlövőt mondjak, most Szőlősi Bence mondjuk úgy harmadik számú balátlövő bemutatkozott. Eddig Eklemovics és Budai közül mindig az egyik, azaz igazából egy irányító játszott bal 2-es pozícióban. Sutka, Gyáfrás. Nem lett volna rossz, nem volt ott a beálló. Lusnyikov másodszor megy kis pihenőre. Komlói előny, megint feljebb lehet jönni. Persze nem olyan egyszerű ez még így sem. Egri, Gyáfrás, Sutka, nagy gól. A 6. Sutka találat. 28-22. Ahogy említettem, Sutka Pikszegettől érkezett erre a bajnoki szezonra. Amúgy is mondhatom, hogy itt helyben talán a Szegedet jobban szeretik, mint a veszprémi gárdát. Elsősorban Skalicki László személye miatt, aki, ahogy említettem, a komlói sikerév edzője volt itt. 94-95-ös bajnokságban, másrészt utána pedig a Pikszegeddel lett bajnok. És a komlóiak nem felejtették el neki, amit itt csinált. A 4-es számú Minya Balázs jött be védekezni azért, hogy lecsücsülhessen. Nem feltétlenül érezte igazságosnak a bírói döntést. Hozzátenném azt, hogy én olyan 2 perces kiállítást még nem láttam, amit igazságosnak vélt volna egy játékos. Mondjuk az, akit kiküldtek. Mürhol. Most aztán Nagy Zoltán semmi nem csodálkozhat. Szolidan, de megteszi. Ő is 2 percet kapott. Mürholt úgy megcsavarta, hogy egy DNS spirálhoz hasonlított, ezért kapott 2 percet. Tudományos kísérletként érdekes volt kétségtelenül. Lazarov 7-ese. És gólja. ...29-22. Komlói előnyből pillanatok alatt komlói hátrány lett. Pásztor követi Sutkát, Egrivel Gulyás lép ki. Mondjuk úgy, hogy 4+1-es védekezés volt, Horváth Szilárdnak pedig nincs szerencséje. Eltelt a második félidő fele, 7 gól a különbség. És jelenleg 4 komlói védekezik.
Lazarov keresztbe, Pásztor lábához, Szőlősi, Pókos fogja, és aztán Egri szerzi meg a labdát. Egri gyors, és be is lőtte, nagyon nehéz helyzetben, Mürhol pedig 2 percet kap. Egri Balázsnak akadnak gondjai a levegővétellel, méghozzá azért, mert Mürhol karja eltalálta valahol Ádám Csutka tájékon. Zdravko Zovko magyaráz Mürholnak, hogy hát az ilyenre egyáltalán nincs szükség. Szegény Egri Balázs amúgy is sérült, a bal keze eltört, az a szerencséje, hogy jobbkezes. Most ráesett a balra is. 29-23. Budai, Pásztor, Szőlősi Budaihoz, Lazarov egyedül, hát persze, hogy egyedül. Hatalmas zicser lett volna, hogyha lepasszolja Gulyásnak, de hát minek? Szinte időhúzással lett volna egyenértékű. Pókos belekap, aztán ennyi. Sutkát lekísérte Pásztor a bal sarokig. Szigorú őrizet, amit Pásztor bemutat. Egri. És Gulyás. Ennyi, Gulyás, mit csinálsz? Lusnyikov állította meg Sutkát középen. Nocsak, kiegészült a Komló. Horváth Roland jött be. Gál hajtotta arrébb Sutkát, nagy hatásfokkal. Sutka. A 7. találata 30-24. ...13 perc a végéig. Tatai megy le egy pillanatra, és tanácsokat kap Zdravko Zovkótól. Egész messzire kilép Horváth Szilárd, hogy ne lehessen Szőlősit megjátszani, és Pap is messze kijött Pásztorra. Aztán most már visszaálltak. Budai! Már hiányoltam ezt a mozdulatot Budai Dánieltől. Jellegzetesen Budais megoldás. Gyáfrás, Horváth Szilárd. Papnak nem lehetett passzolni, Pásztor ott volt. Horváth Szilárd nem adja fel, ő aztán lő. Megint nem volt szerencséje. Törlés. Mürhol egy picit megrángatta. Lusnyikov jól blokkolt, és Tatai jó helyen volt. Szervezett védekezés. Egri fut keresztbe, hogy helyet csináljon. Sutka. Megint gólt szerez. 31-25. Horváth Roland is, meg Egri is zárt. Ennek köszönhető az újabb komlói gól. Lazarov bejátszása eljutott Mürholhoz, 7-es. És még egy 2 perc is lesz Minyának. Minya Balázs összesen talán ugye a 8-9 percet játszott. A második 2 perces büntetése. Mondjuk meznyújtásért amúgy is megérdemelte. Lazarov finoman, ugyanúgy, ahogy az imént. Lazarov ugyanúgy, ahogy Sutka, 8 gólnál tart. 32-25.
komlóiak emberhátrányban nem hiszem, hogy sok vizet zavarnának, de jó lenne, ha úgy lenne, és egy kicsit izgalmasabb lenne a hajrá. Egri, Tatai. Iváncsik lemegy, csak védekezésben van bent. Jön Lazarov. Szőlősi. Szőlősi repül be, nagyon szépen vette észre a helyet. Szőlősi Bence második gólja, Horváth Roland és Pap nem tudott összezárni. 33-25. 10 perc a mérkőzésből, valamivel több mint 10 perc. Egri megint befutott, még mindig hátrányban a Komló. Gyáfrás. Horváth Szilárd. Ezúttal bejött a lövés. 33-26. Budai. Lazarov elég rosszul, Gulyás visszaért. Szőlősi. Budai, Mürhol. Szép támadás. Annyira gördülékenyen mennek ezek a támadások, hogy fel sem lehet tételezni azt, hogy nem begyakorolt figura. 34-26 ezzel a látványos akcióval. És most már egész a Komló. Horváth Roland jön beálló posztra. Sutka. Horváth Szilárd. Mürhol hármasban is jól védekezik. Gyakran ennél jelentősebb mérkőzéseken is vállal szerepet ott középen. Pap, Tatai. Amióta Tatai Péternek súgott valamit Zdravko Zovko, azóta jobban megy a védés. Nem tudom, mi lehetett az a fél mondat. Bejött, az biztos. Szőlősi. Lazarov. Budai. Pókos. Számított rá. Horváth Szilárd indul. Budai, de szép labdaszerzés. Aztán labda eladás, aztán labda visszaszerzés. Gulyás. Egy kis kapkodás után Pókos véd. Itt az Itzer. Pókos pedig, mintha több lába lenne, mint az engedélyezett. Az egyikkel kirúgta. Lazarov, ez most kicsit beragadt a kezébe. Sutka. Pap futott keresztbe, Mürhol észrevette. Lusnyikov is a harmadik 2 perce piros lapot kap. Márha megszámolják a játékvezetők. Tehát meg kell, hogy számolják. Lusnyikov piros lapja. Ő már nem jöhet vissza. Tehát holnap nyilván látjuk, ha csak nem hoz olyan határozatot a Magyar Kézilabda Szövetség, hogy annyira durva volt Lusnyikov ezen a mérkőzésen, hogy nem játszhat a döntőben, de ezt nem tartom valószínűnek. Ezek olyan kis szolid 2 perces szabálytalanságok voltak, egyik sem volt kirívóan durva. Gyáfrás ment volna el Pásztor mellett. Pap. Szőlősi agresszíven és nagyon gyors Szőlősi, a szemmel látható. Itt a fiatal és Pap István.
Törlés jön. 7 és negyed perc van hátra a mérkőzésből. 8 gól a veszprémi előny. Papp László csapata mindent megtesz, a szurkolók pedig jó hangulatot teremtenek itt a csarnokban. De hát nagy a tudásbeli különbség. Papp szépen befejezi. Nem volt ez olyan egyszerű. 34-27. Ezúttal Szőlősi középen, Iváncsik a bal átlövő, Pásztor a bal szélső. Egészen furcsa összeállításban most a veszprémi csapat. Tehát a sérülések miatt így is gyakorolt az előző napokban. Azért fogadni mernék, hogy holnap teljes Veszprémet látunk. Szőlősi lövését Pókos hárítja. Tatait lerohanja Sutka. Szőlősi ezúttal kihagyta az Itzert, nem az ő pozíciója volt az. Jobb kettőből. Iváncsik, mekkora kapufa! Még egyszer nem lövi el. Lázárov. Azt mutatják, hogy így lépéshiba volt, mert nem szabálytalankodtak Lázárovval szemben. Jön a Komló. Sutka és a kapufa. Kellemetlen lövései vannak Sutkának. 5-1-es védekezés a Veszprémnél. Ezt még nem próbálta ki ma a vendégcsapat. Horváth Szilárd igyekezett 2 perces büntetést kiharcolni Pásztornak. Egy törlés lett a vége. Gyáfrás, Sutka és időkérés hazai részről. Erre most kíváncsi lennék, hogy Papp László mit mond. Hogy próbálja meg szorosabbá tenni a meccset, vagy egyáltalán Csutyi, most egy kicsit türelmesen, jó támadásba. Most egy kicsit türelmesen, kint vannak zavaróba, 5-1-et védekeznek, menjenek a befutók, de figyeljünk az el a hosszú labdákra, kiugró szélsőkre, jó? Menjünk ki, még közé 15-öt, érted? Most új egyet, és de még kemény védekezés, de kezdetünk hasonlítani már, gyerünk! Hallod, amit edzésen csináltuk, az ki oda megy a zavaró a labdára, tegyétek át! Ez, amit gyakoroltunk tegnap! Gyerünk még 5 perc, 2-3! Az azért látható a hölgy hátán kívül, és a hölgy hátától is, hogy ez a komlói csapat nagyon egységes, és egy jó szellemű társaság. Veszprémről ugyanezeket pedig már régóta tudjuk. És valljuk be, hogy nem mindegy a komlói csapat szempontjából, hogy mi kerül majd a jegyzőkönyvbe a legvégén. A Komló sosem volt még a Magyar Kupában a legjobb 4 között, és majd ha 10 év múlva visszanézik az utódok, akkor azt láthatják esetleg, hogy csak 4-jel vagy csak 5-tel nyert a Veszprém az elődöntőben. Az nagy dolog lenne. Gyáfrás, Papp. Tényleg 5-1-et védekezik a Veszprém, tényleg zavaróval, és ezek szerint a Komló erre készült, mert tegnap gyakorolta. Gyáfrás, Sutka. A Gára azért nem lehet felkészülni. Most ő kap büntetést. Gágyula olyan lelkesedéssel játszik az ilyen meccseken is. Most ugye ne vedd kínjában, hogy fel tud háborodni bizony, ha megbüntetik.
4-1-es védekezés marad, érdekes, ember hátrányban és zavaróval a Veszprém. Ilyenkor iszonyatos lábmunkát kíván az, hogy működjön is a védelem. Gyáfrás! 34-28. A második félidőben még nem nagyon villogott. Ez a 7. gólja, a 7. akciógólja a meccsen összesen. Négy perc a végéig. Ezúttal Iváncsik az irányító helyén. Szőlősi. Gulyás kereste a labdát. Komlóból is fogyhatott elég, ahogy nézem a szurkolókat, de hát a hangulat az jó. Amúgy is fogyasztható ez a Komló, most bebizonyosodott. Azt hiszem, most már nagyjából összefoglalhatjuk. Egy egészen jó kis meccset láttunk, annak ellenére, hogy olyan nagy kérdés nem lehetett, melyik csapat jut majd a döntőbe, de látványos dolgokat a hazai csapat is produkált. Iváncsik trükközgetett, megfogta Pókos. Sutka, a bejátszás és 7-es. Pásztor reklamál, mint az élete függne tőle. Szerencsére nem így van. Egy kicsit azért lökött Papon. A Pásztor, aki ezúttal nem volt lelki Pásztor. Sutka a büntetővel. Bent a kapuban a labda. Sutka 9-ig jutott. 34-29. Iváncsik. Gulyás jön befelé. Egy durva lökés bent, vagy nem olyan durva. Minyát figyelmeztetik, hogy rövidesen végleg kiállítják. Hát 3 perc múlva amúgy is befejezi mindenki a mérkőzést. Mürhol és Pókos. Nem lehetett követni a labdát, hogy került oda középre, de oda jutott Minya. Valaki blokkolt a veszprémiek közül. Sarokdobás. Két és fél perc a mérkőzésből. Béli Sándor játékvezetőt láttuk a közeli képen. Sutka, Egri. Gyáfrás, Sutka nem tud lőni. Bekerítette Gál és Pásztor Sutkát. Horváth Szilárd. Gyáfrás. Az ő teljesítménye is önmagáért beszél. 8 akciógól. Kapott egy jó zárást, Mürhol ugyan kibújt mögüle, de későn. 34-30. Másfél perc a meccsből, 4 gól a különbség. Iváncsik nem tud lőni, kereste pedig a helyet. Gulyás talán Pókosról pattant fölé, Egri indul, és belövi az ittszert, 34-31. A harmadik Egri gól. 1 perc, 10 másodperc a végéig. Időkérés veszprémi részről. Zdravko Zovko megunta ezt, ami az utolsó percekben történt. Ha jól emlékszem, 34-26 is volt, és onnan lett 34-31. Ez már nem olyan nagy különbség. Statikus, forgassuk meg! Tehát ne helyben tartva, menjen alta, szélsőtől szélsőtől. Utolsó 1 perc. Megjátszani, húzás.
Úgy érzem, hogy 1 perc 7 másodpercre megfelelő mennyiségű tanácsot kaptak a veszprémiek. A komlói közönség kéri, hogy mindenki álljon fel a teremben. Ez tényleg ünnep volt Komló számára. És mekkora ünnep lehet majd Pécsett a komlóiak számára, ha esetleg, feltételezem, a Szászhalombatta elleni bronzmeccsen nyernek. 35-31. Pásztor 2 gólos. Sutka fél perccel a vége előtt. Gyáfrás, Horváth Szilárd jön be Papa szélről, Egri pedig már befutott a másikról. Sutka. És még egy gól Horváth Szilárdtól. 35-32. Horváth Szilárd is belelendült a második félidőre. Papp László is tapsol, lehet, hogy elnevezik majd Papp László sportarénának ezt itt róla. 36-32 a vége, Budai szerzi az utolsó gólt. Meglehetősen jó meccsen. Végül a Veszprém a papírformának megfelelően győzött. De csak 4 góllal, volt 8 is a különbség. A Veszprém tehát a Budapest Bank Magyar Kupa döntőjében, a Komló pedig a bronzéremért és valószínűleg a kek indulásért játszhat majd holnap. Remélem ide kapcsolnak majd az M1-re 13 óra tájban vasárnap is, akkor láthatják, hogy a Veszprém kivel és hogyan játszik a Magyar Kupa döntőjében. Köszönöm a figyelmüket, a viszonthallásra! A végeredmény tehát 36-32 a veszprémieknek, bár eléggé egyoldalúnak tűnt a meccs, a végeredmény azért nem ez bizonyítja. De vajon mennyire egyoldalú az a meccs, amely a 2012-es labdarúgó Európa-bajnokság megrendezéséért folyik?